csacsi. Kéne nekem egy csacsi, de egy olyan igazi. Azt hiszem, hogy jól tudnék vele játszani. Mufucnak hívna, és adnék neki enni. És úgy szeretném, mint ahogyan senki. Anya ki, apa ki nevetett, és vett egy videót. Jobb lett volna a csacsi, az nem fogyaszt áramot. Új kocsira gyűjtünk, érted? Új kocsira. Nyafogtam, hogy jó, de miért nem csacsira? Jaj, fiam, hagyjál már ilyen butasággal. Mihez is kezdenék egy makacs jószággal? Hol szaladgálna, és mivel etetnék, és hol aludna, szalál az ágyadba mindig. Kibértem a szobámba, épp befér el csacsi. Csak az ágyamat kéne egy kicsit arrébb tolni. És igen, aludni bevinném az ágyba. Nem is kéne más, csak még egy párna. Anya azt mondta, jaj fiam, ne légyen buti. Lakásban nem való egy igaz csacsi. Jó, de ha megnövök, veszek egy nagy kertet, ültetek bele kórot, vetek bele füvet, és nem veszek videót, és nem veszek új kocsit, lesz sok pénzem, és végre vehetek egy csacsit.